Most már lefele megy. Na most kell részvényt venni. Jaj, egyszer akartam megnyomni és 3-szor sikerült. Ne, ugye nem mondod, hogy így be fog zuhanni? Nem már, nem már, nem már, nem már. Az bukta. Léci csúcsosodj ki, léci. Véletlenül a világ összes pénzét bele ráköltöttem. Jó, snékezek egy kicsit még. Utolsó skillt is ki akarom fejleszteni. Na szóval amennyire én tudom, ez a játék még fejlesztés alatt áll, legalábbis a YouTube shortsok alapján. Most egyelőre a demo az, ami elérhető, az ingyenes. Azt nem tudom, hogy a teljes játék az lesz-e, valószínűleg nem. A szintet léptünk ismét. Ja, várjál, én véletlenül az Advanced Spreadsheet-et oldottam föl először. Tehát, hogy nehezebb feladatokat kapjak, nem pedig a kiegészítőket. Még ezzel akartam kezdeni így a poén kedvéért, de mindegy. Ez is megvan, akkor most már mindent feloldottunk. Ugye, ami még itt maradt, ezek ugye a demóban nem elérhetőek, ezek a tírek. Megnézem, miket akarnak még berakni. Amit kapok a táblázatokból pénzt. Többet fogok vele keresni az alapján, hogy mennyi az insightom, tehát hogy hányas szintű vagyok. Ehhez a befektetéshez is lesz majd fejlesztés. Híreket tudok olvasni róla. Kapok bónusz majd a izék után, a befektetések után. Ugye 9 óra után tanulok, akkor gyorsabban fogok insightot szerezni. Dupla fizetés, hogyha 1 óra alatt teljesítem a spreadsheetet. Az kemény. Nézzük azokat a spreadsheeteket, csak beletűrjük a nyelvem. Na, nézzük, táblázatozzunk. Nem jó, hogy nyitok meg. Hülye részvény. Menj innen, fúj, ne is lássalak. Remélem az alvás nem rezetelte a kockámat, nem? Itt van. És rajta is van a kontrollon. De amúgy kinek az ágya ott? Én valakinek a házában lakok, ez akkor nem az én házam. Miért lenne az én házam? Plusz 36, plusz 40. Hú, micsoda csúcs. Gyerekek, micsoda csúcs. És már lefele indul. Na. Jaj, van még 2 részvényem, jaj. Persze nem egyszerre adja el az összeset. Vannak más lehetséges cégek is? Vajon? Szerintem nem úgy tűnik, mint hogyha tudnék váltogatni. Azt a skillt. Hogy fölkapta. Repülésből. Azt, hogy... Láttátok, hogy megállt az élén egy kicsit? -100%. Venni, eladni -3. Share value 26, -27%. Na jó, én ezt nem értem. Jó, hogy ezzel a mozgásomat tudom fejleszteni. Meg tudom venni az íróasztalt is. Megfogom majd. Sőt, legyen. És befejeztem a demót. De jó, már ki akarom próbálni ezt a súlyzót. Igen, a demóban vagyok, igen, ne röhögj rajtam. Nem láthatom még az új íróasztalomat? Képzeljek el egy nagyon cool, nagy íróasztalt, amin egy csomó cucc elfér. Nagyszerű, higgy nekem, persze. Most egy második monitor lesz, vagy mi lesz ez? Szóval lesznek még itt bőven fejlesztések. Na, súlyzózzunk. Na ne, nem mondhat, hogy ezt is snake-kel kell. Kicsit lehetett volna változatosabb. Nem csak ugyanaz az egy minigame mindenhol. Ja, hogy ez is egy skillfa. Gyorsabb mozgás és magasabbra tudok ugrani. A megragadási erőmet is növelem. Tehát amit meg tudok fogni. Kevesebb lesz a bünti az alvás hiányért. Jó, fejlesszük ki a sebességet. Most veszek egy pár részvényt. Jó, hogy az összes pénzemet elköltöttem. Azt csináltam, amit nem szabad, az összes részvényemet, nem, az összes pénzemet elköltöttem részvényekre. Hogy aztán majd a jövőben az összes részvényemet költhessem el pénzre. A főnök nem fog megdicsérni szerintem.
olyan szuperszónikus sebességünk van. Ránézek, közben nyugasztok Marketre. Tudok-e valamit eladni? 10 valamennyiért vettem. Most ugrik le. Ne, nem már. Még csinálunk egy ilyen izomfejlesztést. Grepet fejlesztünk. Meg... Várj, ez 2-be került, vagy... De elértem a 3-as szintet, nem? Mindegy, megyünk aludni. Most pozitív értéket ír itt. Jó, én ezt nem tudom, hogy hogyan kell nézni, mit kell nézni. Várom, hogy 22 fölé megy esetleg. Nem. Legutóbb 22-ért adtuk el. És jó lenne, hogyha most nem tudom, 24-ért, 25-ért el tudnánk adni. Jó, most már az alvás hiány se fog ránk negatívan hatni. Lesznek majd itt még olyanok, hogy reggel 10 előtt gyorsabban lehet az izmot fejleszteni. Csökkenti az összes edző dolognak az árát. Sebességet és az ugrást azt még jobban fejleszti, tehát gyorsabban fogok tudni mozogni és magasabbra ugrani. Meg lesz double jump, na az nagyon jól hangzik. Az, hogy megfogok dolgokat, azt a fajta erőmet növeli. Meg a headbash, tehát ez a fejemmel, amikor lenyomom a billentyűket. Ezt nem tudom miért jó, hogyha erősítem. Lesz majd ilyen célkeresztem? Aha. Ezek amúgy jól hangoznak. Kár, hogy ezek nincsenek még a demóban. Na. Hú, fölmegy. Mennyire? 30? 31? 30? Ez a max. Jó. Azért tudtunk valami nyereséget kihozni belőle. Nézzük meg, hogy mi az, amit még meg lehet venni a boltban. Jó, upgrade-ek mind megvannak. Cosmeticsből ezt az egyet lehetett megvenni, ez megvan. Akkor van egy ilyen vízhűtőnk, meg egy, nem tudom, golyós akármit. Ez nem fér ki. Viszont kell innom, vagy mit mondott a küldetés? Azt hiszem... Mindjárt megoldjuk. Hogy itt föl tudok jönni? És akkor headbash. Na. Jó, most már csak bele kéne ugrani, azt hiszem. Igen. És felment a nyírkosságunk. Összevizetem magam annyira, amennyire csak lehet. Kíváncsi vagyok, hogy történik-e valami. Jaj, de béna vagy te. Miért esel le? Miért nem tudod egy helyben tartani a fejedet anélkül, hogy lecsúsznál? Slipperiness increased. Jobban csúszok, vagy mi? Amúgy ja. Ja. Végülis azt nézhetjük úgy, mint sebességnövelés. Na azért egy spreadsheetet megoldottuk, nem mondhassa a főnök azt, hogy nem dolgozunk. Megyek aludni. Jó éjszakát. Off. Azt hogy kilőttem. Neki csapottam annak a virágnak. És akkor objects. Newton. Megvettük Newtont. Ez nem adsz küldetést? És hova tetted? Ott van. Azt mondja, fizikailag pontos. Na, de ez jó. Húzzad össze a fejemet, létszik, nem? Nem tudok. Nem tudok öngyilkos lenni. Még milyen szép halál lett volna. Egy utolsó üzenet a főnöknek. Ne is tudjon elérni minket, ha akar hívni, akkor se. Arra még kíváncsi vagyok, mi történik akkor, hogyha nem teljesítünk semmit, sem a küldetéseket, sem dolgozni nem dolgozunk. Tehát ami csak lehet, mindent elrontunk. Van-e valami következménye neki, kirúgnak-e, vagy ilyesmi? Akkor a szokásos jelszó, szerencsére ezt csak egyszer kell beírni.
Szia Tipi, nem érdekelnek a tipjeid. Jó, csörög a telefonunk. Muszáj fölvenni? Különben nem megy tovább a script. Ráfőni. Le lehet rakni? És hogyan teszem föl? Rácsaptuk a főnire a telefont. Első küldetés, nézzek rá a naptára, nem fogok. Inkább megnézem, mi van erre. Kegyetlen a világ. Nagyon kegyetlen. Székre rá tudok ugrani. Akkor valamerre itt én el tudok menni? Na most erre kíváncsi vagyok. Hogy rá a gépre, kikapcsolom. Nemleg most kikapcsoltam. És most újra be kell jelentkezni, mert kiléptem. Vagy kikapcsoltam. Nem akarok én belépni, inkább játszok. Valami szerepjáték, itt van a 20 oldalú kocka, dobjunk. Akkor a munkacsekkem az egy 10-es lett. Mit lehet még felfedezni? Székről esetleg? Nem, akkor át nem tudok ugrani. Oda? Nem, az is halál. Szerintem a jelszavam az 6 darab csillag. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nem. Nem csillagok? Jó, első küldetés elbukva. Szuper. Akkor nézzük a második küldetést. És meg kellett nyitni azt a sheet akármit. Nem shit, hanem sheet. Ja nem, először meg kell nyitni a naptárat és akkor fogja kiadni. Igen, tudjuk. Megkaptuk a küldetést. 12:44-ig kell teljesíteni. Természetesen ezt is elbukjuk. Direkt. Tényleg, ha én most beugrok ide, akkor már most alszok? Vagy amíg nem kapom meg a történetbe azt, hogy elmondják, hogy aludjak, addig nem. De így is alszok. Jó, ma korán lefeküdtünk, délután 3 óra 20 perckor. Most kapok egy csomó bónuszt. 15 órát aludtam, gyerekek, 15 órát. Az jó. Good morning, sunshine. Elbuktuk a következő küldetés, nagyszerű. Egy percet sem dolgoztunk. Volt még egy küldetés itt a chatnél. Megnyitjuk azt is. Betriggereljük szépen. Ott van a főni üzenete. 8:41-ig válaszolni kell neki. Mármint holnap 8:41. Igen, az holnapi nap lesz. Főnök nem szereti, hogyha ignorálva van. Nyissam meg a message appot, és válaszoljak neki. Nem, nincs kedvem. Úgy tök jó lenne, hogyha majd ide a szobába is jönnének ilyen frissítések, tehát hogy el lehetne menni ide-oda, valamit csinálni. Lenne olyan küldetés, amikor nem a gépnél kell lenni, hanem nem tudom, ki kell venni valamit a fiókból, vagy valami, és akkor megcsinálva az út, hogy oda elmásszunk. Átestem a széken. Na jó, érdekes gyakorlatokat végzünk. Kilincs lettem. De hülye vagyok, hát lehet aludni. Ma sem termeltünk profitot. Na most fog lejárni az egyik küldetés, délután 3-kor a másik. Holnap a második csetes küldetés. Aludjunk még egyet. Főnökünk biztos nem lesz ránk büszke. Elféleltünk 2 küldetést, helyes. Mindjárt a harmadikat is. Na, aludjál, aludjál. Kíváncsi vagyok, tényleg lesz-e valami kirúgás. De nem úgy tűnik. Nézzétek, ott egy tévé, fönn a szekrényen. Tényleg, hogyha a rádiót leverem és arra ráugrok. Arra kíváncsi vagyok, hogy az is halálnak számít-e. Mert akkor nem a padlót érintem. Amúgy szerintem nem giliszta vagyok, hanem macska. Azok szeretnek mindent lelökni. Hogyan áll az úgy? Mellé, mellé, mellé. Itt vagyunk! Itt vagyunk! Itt vagyunk, majdnem talajszinten. Na jó. Alszok egy pár napot, megnézem, hogy mi történik. Hogy kirúgnak-e vagy nem, de egyelőre nem úgy tűnik, mintha lenne itt bármiféle kirúgás.
Szerintem az nincs még benne a játékban. Na jó, 13. nap. Végig aludtam az eddig napokat, nem történt semmi, nem rúgtak ki, telefonon se hívtak, semmi nem történt, úgyhogy szerintem nincs még ilyen a játékban, hogy ha nem dolgozok, akkor kirúgnak, vagy ilyesmi. Le a telefonnal. Mondom, a telefonnal, nem velem. Na, találtam még valamit, hogyha a partnerünknek a másik lehetőséget adjuk válaszok az első kérdésére, akkor meghívhatjuk randira is. Megkérdezte, hogy mi velünk, hogy bírjuk a munkát, mondtuk, hogy minden rendben van, és veled. Unalmas lehet egész nap ugyanazt csinálni. Írhattunk neki annyit, hogy vagy pedig elhívhatjuk randira, hát tegyünk így, kíváncsi vagyok, mi lesz vele. Vagy mi lesz ebből. Jó, hallom, valaki itt a környéken éppen füvet nyír. Na mindegy. Na, hova akarunk menni? A talajba, egy cserepes virágba, vagy pedig egy, milyen nevébe, egy autós moziba? Melyik a legromantikusabb szerintetek? Próbáljunk meg embernek látszani. Na mit mondasz erre, Csajci? Na, azt mondja, hogy oké, egészen addig, amíg én vezetek. És már alig várja, hogy találkozzunk. Na. Kis romantika megvolt mára. Úgy kíváncsi lettem, amit mond a másik válaszokra. Egyébként arra jöttem rá, hogy amikért pénzt lehet kapni ilyen csetekért, azoknál van egy dollárjel, és igazából csak a főnökkel való csetelés az, aminél vannak dollárjelesek. Tehát fizet azért, hogy dicsérjük. Jaj, foci. Ez baseball volt. Így is azt fogja mondani, hogy kő alatt élünk. Itt is minden maxra húzva, de amire én nagyon kíváncsi voltam, hogy a rádió tetejére, hogyha felugrok, le tudom-e nyomni a gombokat. De ne dönts fel azt a rádiót. Oh. Átugrottam fölötte. Na? Na, itt vagyok. Semmit nem csinálnak ezek a gombok. Csak dísz, nem már. Ezért fejlesztettem ki a képességet, hogy kiderüljön, hogy csak dísz. Az életem egy hazugság volt, egy ilyen árulás után természetesen a mélybe vetem magam. Viszlát világ. Mondjuk most lehet, hogy át tudok odaugrani. Itt vagyok a polcon, gyerekek. Itt vagyok. Innen lehet még valahova? Úgy tűnik. Mi lenne, ha ide leönteném a vizes poharat? Level 1-es fitness, tehát ennek több szintje van? Na, telefonra ráborítjuk. Nem megy tönkre? Számítógépre nem fogom tudni szerintem. Az, hogy oda elvonszoljam a poharat, az lehetetlen. Óvatosan. Megnézed, milyen a számítógép, jó? Hogy fogom én ezt oda egyensúlyozni? Most rátettem a hátamra. A számítógép alszik, hamarosan örökké fog aludni. Na. Ne. Ne, borulj ki. Nem már. Újra megpróbáljuk. Ne borulj még ki. Ne. Na jó, szerintem nem lehet. Na akkor most a rádió. De valami esküdt ellenségem lenne, úgy bántom szegény rádiót mindig. Halál! De ne oda borulj! Mi lenne, ha... Először is közelebb vinnénk a rádiót. Olyan tolni is gyorsabban tudok, vagy csak húzni? Azt hiszem, hogy a húzás, meg ez a head, ez a
billentyűzés. Ezek lettek, amik erősítve lettek. Hát ez feldőlt, nem teljesen ez volt a terv, de így se rossz. Na, a setup megvan. Víz ki van töltve, rádió ide van hozva. Csak véletlenül fel lett döntve az a rádió. Annyi baj legyen. Már csak rá kéne önteni a vizet. És semmi. Nem árt neki. De kár. Na jó, az a helyzet, hogy egy csomó idő eltelt azóta, hogy én ezt a videót felvettem. De láttam videót valamiről, amit most ki akarok próbálni és hozzáadni így a végéhez. Nem egészen ezt. Hogy így is meg lehet tölteni a poharat? Vagy nem? Elvileg a súlyommal lehúzom, ahogy látom. Igen. Tehát elvileg, ha ezt a pohárvizet ráöntöm a billentyűzetre, akkor az tönkre megy. Látni akarom. Na, mindjárt ott vagyunk. És elvileg ide már önthetném. És szikrázik. Szóval meg fog száradni előbb-utóbb, rendben. És akkor most elvileg azt fogjuk látni, hogy nem működik. Ki akarom próbálni. Táblázatok. Mérjük az A1-esbe, hogy 666. Háromszor hallottuk a 6-ost kattanni, és nem írt semmit a gépezet. Látjátok, nincsen semmi a kontrollon, egyszerűen csak elromlott. De amúgy a zene hangerejét lehet itt állítani. Úgyhogy teljesen le is vehetem. Azért csak jobb megoldás az, hogyha lelököm a rádiót, nem? Szóval valahogy így. Ez tényleg teljesen tönkrement, mert hallani is lehetett a hangot, amikor becsapódott. Ilyen sistergés, meg ilyen törés hang. És ahogy látjátok, most se nem világít, se nem szólt, szóval tényleg elromlott. És ha nyomok egy resetet neki, akkor újra szól. Olyan szép ez a látványa, pusztítás látványa. Na jól van, szerintem én mindent kihoztam ebből a játékból, amit a jelenlegi állapotában lehet. Esetleg még a chattelési lehetőséget lehetne megnézni. De most csak azért nem akarom újraindítani. Na szóval tele van a játék kreatív ötletekkel. Főleg ez a sudokus, meg a másolt beilleszbe feladat, hogy jusson eszedbe, hogy ráteheted a kockát a kontrollra. Meg mi volt még? Ja, hogy mérd meg magad, hogy hány inch hosszú vagy, és írd be. Remélem még sok ilyen hasonló kreatív dolog belekerül a játékba, ki tudja. Esetleg csinálnának olyan dolgokat, amihez le kéne menni az asztalról, vagy mondjuk lenne nyitott fiók, és akkor a fiókba beugrunk, és akkor onnan kiveszünk valamit, mert onnan kell. Szóval van benne bőven fantázia szerintem. Ugye egy csomó tárgy, amit nem láthattunk, mert az még a demo verzióban nincsen benne, hanem majd a teljes verzióban. Tramvulin. Na, az izgalmas lehet. Nyomtató. Az vajon csak 10 lesz, vagy lesznek olyan feladatok, ahol nyomtatni kell? Webcam. Lehet, hogy majd kell videót csetelni a munkatársainkkal. Szóval azt tudom mondani, hogy ez egy nagyon érdekes játékötlet, nagyon kreatív, nagyon pihent agyúnak kell lenni hozzá. De van benne bőven lehetőség, és kíváncsi vagyok, hogy miket fognak még berakni, milyen fejlesztéseket. Egyelőre tetszik, szórakoztató, legalábbis ameddig ki van dolgozva. Na, köszönöm a figyelmet, én Newton golyóival búcsúzom tőletek, sziasztok!